neked. Oké. Oda nézd felé azt a segget. Oda nézd. Jaj, de jó, ahogy föllippen. Jó! Ciao Bella! Ciao Bella! Passzja, mint miért lejöhet, azt kotorba szerintetek? Vagy ott passzta az anyát kotorítában? Már mondjuk lehet, hogy neki Miami után nem olyan messze. Hagyod már azt a szar Miami-t. Ezerszer komolyabb hely. Miami. Most Miami vagy Miami? Meg is száradtam a széltől. Gyönyörűen leszáradtam. Széltű! Széltű. Fényképező a tengerek. Rakit kéne még innia. Menjünk gyerekek, bazd meg, még estig itt leszünk és bebasztunk. Meg szombaton jövök vissza. Meg 90 esztendben kell lennem. Miért nem tudnak lejönni valahogy? Fáradik? De azért messze megyünk. Szerintem innen, ahol leszünk Horvátországban, nem szoktam van közeledni be, hogy hazudunk. Várjál, ez videó. Na nyomjunk meg. Ez videó? Jó, fejezd be, jó?